Talmácsi Gábor gyorsasági motoros világbajnok egy ideje erősen méregeti, kóstolgatja a négy keréken történő száguldást is, az autóversenyzésből a ralizást választotta, olyannyira, hogy csatlakozott a Maricek team alakulataihoz, velük vág bele a bajnoki versenyzésbe. Maricek Miklós csapatfőnök, pilóta és Talma navigátora Patkó Gergely mesél istálóról, tervekről, motoros átszoktatásról. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Kezdjük ott, hogy milyen tanuló Talma ebben az új műfajban? Ügyes. Tehát röviden ügyes, hosszabban. Röviden ügyes. Igazából nagyon gyorsan tanul. Tehát ugye az alapjai azok nagyon jók a rally versenyzéshez, de viszont ugye nyilván egy másik műfaj, de ehhez ő nagyon gyorsan aklimatizálódik, és gyorsan tanul, tehát amit kell neki. Gergő, egyébként láttam már sok ilyen átigazolást, átszoktatást máshonnan érkező pilót, tehát mennyire jellemző ez? Az én pályafutásom alatt ő az első, aki valamilyen másik szakákból érkezik ebben a rally sportba. Tapasztalt pilótákkal versenyeztem gyakorlatilag 12 évig, ő az első. Ez egy nagyon szép feladat egyébként, és én örülök neki, és megtiszteltetés, hogy engem választott ő. Mi a legnehezebb vele, mint motorossal, azon kívül, hogy megértes vele, hogy te nem az oldalkocsiban ülsz? Hát nyilván ugye a rally sportban nem az van, hogy ő beül és megy, és fejből megy, hanem van egy navigátor, aki mondja neki, és megpróbálja előrevetíteni neki a pályát. És hát ez mindenképpen szokatlan volt neki. De úgy gondolom, hogy ezt az akadályt is jól veszi majd, és jól is vette. Miklós, ugye te részint és komoly múltra rendelkező pilóta, versenyző is vagy, meg csapatfőnök is. Példaképet Carlos Sainz, hogyha jól tudom. Igen. Lehet-e hasonlatos versenyzőt faragni Talmából? Abszolút lehet. Türelem kell hozzá, hiszen az ő részéről is türelem kell, és a mi részünkről is. Mint hogy a Gergő is említette, teljesen más sport lenne ez a pálya motorozástól, vagy éppen a pályaautózástól. Ugye ott egy más környezet, teljesen más környezet van. Nagyon nagy lehetőségek vannak a Gáborban, és nagyon jó versenyzővé fog válni. Mentálisan és fizikálisan nagyon jó állapotban van most is, és folyamatosan dolgozik rajta, és a motorozásból adódóan az utolsó porcikáját érzi az autónak. És az a fegyelem, amivel ő rendelkezik, az pedig, ahogy a Gergő említette, nagyon gyorsan tanul. Az a ti együttműködésetek, a Maricek team és Talma között hosszú távú lesz, vagy pedig ez most egy próbaidős, egyéves valami? Hosszú távra tervezünk. Gábor a Szilveszter Rallyn ült először egy ilyen rally autóba, először már más autós sportágba ment, és január 5-én fölhívott, hogy Miklós, rallizni szeretnék veled, és hát ez nagyon rövid idő, tehát mi még nagyon-nagyon az elején vagyunk, a bajnokságnak majdnem, hogy a közepén, de nekünk még nagyon sok idő kell ahhoz, hogy ez működjön, és ezt csak úgy tudjuk működtetni, hogy hosszú távra tervezünk. Te, Gergő, ezek szerint akkor ezt a szezont ennek az összeszokásnak idézőjelbe beáldozod, hogyha arra gondolok, hogy amit említettél is, hogy rutinos régi rókákhoz vagy hozzászokva. Igen, tehát egyértelműen annak szánjuk, és ez valóban így is van, tehát minden egyes szakasz után van miről beszélgetnünk, tehát van amit átbeszélünk, mind amit én tapasztaltam, vagy én éreztem az autóban, meg ő is elmondja, hogy mi az, amit ő gondol, vagy amit ő érez. És nagyon sokszor nézzük vissza mondjuk egy belső felvételt, amit utána kielemzünk együtt. És ez nagyon fontos, és én nagyon örülök, hogy Gábor egyébként ezt szereti, illetve neki van egy ilyen igénye, hogy ezt egy-egy ilyen szakaszt beszéljünk át együtt, tehát ez abszolút jó. Tehát ez is azt mutatja, hogy ő ezt komolyan veszi, és valóban fejlődni szeretne ebben. Van egyébként idénre közösen megfogalmazott elvárásotok ezzel a párossal szemben? Minél több versenykilométert megtenni, és az elsődleges az, hogy az aszfalt versenyeken nagyon közel lenni az elejéhez, akár az N csoportba a dobogóra felkerülni, és hát a legnagyobb elvárás, ami most az elmúlt versenyből adódó tapasztalatokból jött, hogy
nagyon sokat kell foglalkoznunk a murvás pályákkal, a murvás talajú versenyekre való felkészüléssel. Mert hogy az inkább az lesz a gyengétek. Hát igen, tehát gyakorlatilag ezen a laza talajon ugye most versenyzett először. Hát világos, hogyha cross motoros lett volna, akkor nyilván a betonnal lenne több probléma. Talán igen, igen. Egyébként a ti istálótok, ugye itt azért sok több műfajról beszélünk, meg több pilótáról, több párosról, összegészében mit lehet mondani a mai mezőnyben, mekkorák vagytok ti? Én úgy gondolom, hogy nagynak mondható, 8 versenyző párosunk van. A múlt hétvégén a Vince Marci megnyerte az Ózdrallit. Az első osztályú versenyekünk ugye két Mitsubishi-nk versenyez, tehát, és minden, szinte minden versenyen indul Maricek Racing Team-es versenyző. Most is nyert, más is Pécs melletti rally sprinten, szerintem nagynak mondható, és én úgy gondolom, hogy ez nekem egy öröm, mivel 9 évig versenyeztem, 5 évig egy másik istálónál dolgoztam, és most ugye a saját egyesületünkben, istálunkban ez nagyon jó, ezt összeszervez, nagyon szeretem. Mennyire rázott meg benneteket az egész húzavona, ami most itt a magyar rally sportban volt a bajnokság indulása előtt is, ugye a szervezőkkel való, hát nem is konfliktus, hanem hát mégis egy anyagi válságba cseppentünk. Nehéz ezt túlélni? Igen, abszolút nehéz. Nem gondoltam volna februárban, hogy ilyen hatással van a partnerekre, a leendő partnerekre. Ugye hát teljes bizonytalanságban voltunk szinte másfél hónapig. Most érezni, hogy elindult valami, de ugye ezt be kell hozni, ezt az egy-két hónapot, mire ugye számíthatóan működjön, menni fog a bajnokság. Gergő, ugyanennél a témánál maradva egy kérdés erejéig, szerinted a műfajban régóta benne lévő emberként, ez az egész válsága most a rally sportnak, ezért kik a felelősek? A pénzen kívül. Hát szerintem az alapvető dolog ez a pénzügyi, tehát hogy kevés pénz van magában a rally sportban. Személyeket nem tudok megnevezni, hogy ki lehet a felelős ezért, tehát nyilván ez valamilyen folyamat, tehát ugye azt láthattuk, hogy évről évre kevesebben vannak a pályaszélén, picit talán, tehát ez egy folyamat, és ez most csúcsosodott ki, hogy gyakorlatilag verseny marad el, stb. Tehát hozzáteszem, én azt gondolom, hogy mi vagyunk a felelősök, a rallis társadalom. Mindenkinek kell hozzátenni, és ugyanúgy, ahogy mi ketten is felelősök vagyunk. Én azt gondolom, hogy ez az összefogás, ez hiányzik, és most ebből a múlt jó pár évből és a válságból jött új információkból szerintem el kell kezdenünk, és szerintem el is fogunk kezdeni építkezni. Például Talma leigazolása sokat javít-e, jót tesz-e szponzorok szempontjából, figyelem szempontjából, a rally sportnak és nektek különösképpen? Nekünk igen. Igen, a megítélésünk persze teljesen más. Ugye ezt azért érezni, hogy Talmának meg kell tanulni a rallizni, fölvállalta ezt, tehát ez egy nagyon nagy feladat. Bizonyára vannak fanyalgók is, hogy a kívülről jött sztár mit akar, de... De ez elmúlik. Tehát, hát elmúlik, hát, igen, persze, igen, az alázat meg a tanulás el tudja múlasztani igen, ezt. Igen, igen. És én úgy gondolom, hogy ez egy lehetőség tud lenni, hogy a rally sportba jött a Gábor, és én most úgy érzem, hogy kezdünk egy összefogni más versenyzőkkel beszélgetve, hogy akkor próbáljunk meg erre a vízre fölülni, és ezt a rally sportra fordítani. Ágazati lobby. Igen. Ugye? Gergő, hogyha meg lesz ez a próba szezonatok, akkor jövőre mennyire lettek már merészebbek, látva például Gábor fejlődő képességet? Hát úgy gondolom, hogy az aszfaltos versenyeken már most is maximálisan megpróbálunk támadni, tehát úgy is készülünk fel, tehát úgy állunk hozzá a versenyekhez, de azt nem lehet mondani, hogy hasonlóan a murvás versenyhez, hogy érjünk végig, mert kell a kilométer, meg stb. Tehát az aszfaltos versenyeken, mivel mentünk már két versenyt,
ezért az látszódott, hogy, hogy Gábornak az alapjai az aszfaltos versenyhez azok nagyon jók, tehát, tehát ott, ott úgy gondolom, hogy fogunk tudni már, már nézni időket is. A lazább talaj az nyilván, nyilván még, még gyakorlás, próbálkozás, és hát jövőre, jövőre ez, ez, ez már kell, hogy hozzon valami olyan eredményt is, ami, ami jó lesz a Gábornak is, meg nekem is. Urak, meg a csapatnak. Urak, akkor folytatjuk a beszélgetést, legkésőbb egy év múlva meglátjuk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.